Felelned kell zászlóvivőd Sir Gregor Clegane a hegy bűneiért. Jelenj meg 2 héten belül, vagy a korona ellenségének bélyegzünk. Szegény Ned Stark. Bátor ember, szörnyű döntés. Ostobaság volt megtámadni. Egy Lannister nem lehet bolond. Nincs egy okos indokod? Na, mondj valami okosat. Catelyn Starknál van az öcsém. Miért van még életben? Tyrion? Ned Stark. Egyik emberünk közbelépett. Megszúrta, mielőtt végezhettem volna vele. Miért van még életben? Így kívánta a becsület. Becsület? Asztalan azon töprengened, mit gondolnak rólad az emberek. Teszek rá, hogy mit gondolnak rólam. Ez az, amit szeretnél elhitetni a világgal. Ez az igazság. Tehát egy cseppet sem zavar, ha a hátad mögött királyölőnek csúfolnak? Az valóban zavar. Az oroszlán sose tekint magára a birka szemével. Hálát kéne adnom, hogy a hiúságod útját állt a vakmerőségednek. Megkapod a fél seregemet. 30 000 embert. Catelyn Stark atyjának háza ellen vonulsz. Elvégre egy Lannister megfizeti az adósságát. Meglep, hogy ilyen nagyra értékeled az öcsém életét. Ő is Lannister. Nem ér fel ugyan hozzánk, de egy közülünk. Minden nappal, amit fogságban tölt, fogyatkozik a nevünk iránti tisztelet. Az oroszlán sose tekint magára a Ez nem nézőpont kérdése, ez a valóság. Ha a családunk egyik tagját elfoghatják, és ezt megtorlás nélkül tehetik, többé senki sem féli házunkat. Édesanyád meghalt. Én hamarosan követem. Majd te, az öcséd, a nővéred és az ő gyermekei is. Mind meghalunk. És a földben rothadunk. Csak a család neve élhet tovább. Csak az marad fenn. Nem a dicsőséged, nem a becsületed, csak a család. Megértetted? Ritka képességek adattak neked. A birodalom leghatalmasabb családjához tartozol. Tiéd az ifjúság áldása is. De mihez kezdesz velük? Királyi testőrként a második királyt szolgálod. Az egyik őrült volt, a másik iszákos. Családunk jövőjét az előttünk álló hónapok pecsételik meg. Egy évezredekig fennálló uralkodóház alapjait rakhatjuk le, vagy eltűnhetünk a semmibe, ahogy a Targaryenek. Azt akarom, hogy az a férfi légy, akinek teremtődtél. Nem jövőre, nem holnap, hanem most.